Jó? Jó! Akkor jó! Jó! Ha Cohen-Petőre kell mindig elni, bazd meg, ezt nem támaszd ember. Pető jó arc. Nem, Petőr az a seggfej. Most születnek ikrei, már 3-an lesznek. Igen, és cseh. Várjál! Én is cseh vagyok, mi a Ó, bazd meg, majd biztosok, várjál! Nem ért volt, csak szépének katonasok. Ó, bazd meg, Ez ilyen Mexikó. megijedtem, hogy már széttépte az egészet. Megijedtem, hogy kell lépni. Úgy rátszunk volna, és megint mindegyiket. Muti, mau. Fidel Castro! Ez kurva durva ez a kép így. Ez kemény. Holnap hozzad, hallod? Ez a tiéd! Na, így Na ugye? kellemesebb. Sapkahoz Jézusom! Véletlen volt, csak én nem vagyok jobban sem, én tök véletlen volt. Insane the membrane. Cypress Hill énekese. Nagyon kemény. Még egy Ikus ember az kellene azért. Föl kell érte venni, tehát nem gond. Így is megyünk fel. Igen. Ma még gyere ide, kocsi szemelget kölcsön egy picit. Várj! Jön az Ikus emüveg? Mau. Várj, megfordítom. Várjál. Kubai sorozatgyilkos. De ez a négerek elnyomására szóló könyv kéne még közben. Szia! Úgy jó volt. Igen. És álljátok, hogy vagyok. 10 perces visszatérek hozzátok. Hozzá törkölösen.